Ha a szájegészségéről beszélünk, vagy a szájhigiéniáról, akkor hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy elsősorban a napi rendszeres fogmosás az, amivel meg tudjuk ezt teremteni. Milyen olyan egyéb betegségek lehetnek, ami a fogmosástól független, vagy amire oda kéne figyelnünk, esetleg meg is tudnánk előzni? Ha valakinek gyulladásos folyamatok indulnak be a szájban, amik mondjuk független a fogtól, a fogénytól, akkor elsősorban arra kell gondolni, hogy rendszer szinten van probléma a szervezetben. Tehát a szervezetnek, a immunrendszerének úgy kell működnie, hogy biztosítsa a száj immunrendszerének a működését is. Tehát nem független a száj egészség a szervezetünk egészségétől is. És maga az egészséges táplálkozás és a megfelelő életmód az elősegítheti azt, hogy ellenállóbbak legyünk a különböző fertőző betegségekkel szemben, illetve a száj egészsége is megfelelően működjön, és ne betegedjünk meg a szánkon keresztül sem. Arra kell ügyelnünk, hogy a káros, kóros baktériumokat ne tápláljuk. Tehát ezek a baktériumok nagyon szeretik a cukrot, a finomított szénhidrátokat, és hogyha ezekkel tápláljuk a szánkban a baktériumokat, akkor bizony elindulhat a fogszúvasodás, ami gyulladásos folyamatokhoz vezethet, azok felerősödéséhez, és a foggyulladás, vagy a fog problémáiból adódó gyulladás, azután a szisztemikus rendszer szintű problémákat okozhat, akár megnövelheti különböző súlyos betegségek valószínűségét is. Ha velünk maradnak, akkor néhány perc múlva kiderül, hogy mi az a betegség, ami más szervünket betegíti meg alapvetően, mégis a szájüregben is komoly problémákat okozhat.